Van ez a része az üvegháznak, ami nem mondom, hogy nem terem jól, mert nézzétek, milyen gyönyörű jalapeno paprikáim vannak ezen a szakaszon, viszont van egy olyan hátránya a kertemnek, hogy viszonylag kevés a termőfelület. És ilyenkor már kell egy kicsit a másodvetésre, az őszre gondolnom, és úgy gondoltam, hogy ezt a szakaszt attól a paradicsomtól kezdődően eddig a paradicsomig, ez a paradicsom megmarad, mert ez egy kísérlet, azt akarom megnézni, hogy meddig tudok paradicsomot termeszteni egyáltalán üvegházba, szóval ez marad, de attól kezdve, ami ott van, ki fogom szedni, megy a komposztba. Ez a paprika, ez a 2 paprika megmarad, ezt a paprikát sajnos ki kell vennem, nagyon-nagyon sajnálom, de nagyon szépen terem, nagyon jól hozza, viszont kell a hely. Ez a kelbimbó szintén megy kukába. Gondolni kell a jövőre. Ezt amikor kiültettem, már akkor gondoltam, hogy ez nem biztos, hogy ez itt hosszú életű lesz. Letakarítottam a területet. Ez az egyik legnagyobb hátránya annak, hogy kis területen gazdálkodok, hogy amikor már egy növény annyira nem tud megfelelően teremni, akkor gyorsan letakarítom, és jöhet az új növény. És hogy milyen új növényekre gondoltam, gondoltam kínai kerre, jégsalátára, gondoltam penótra, karalábéra és sárgarépára. Hát, hogyha most ránéztek erre a kis ötösre, akkor látszódik, hogy itt alapvetően talán a karalábé és a spenótnak van még esélye, másik 3 az kevésbé. Talán még a saláta, a jégsaláta az hoz majd valamit, de mivel üvegházban vagyok, és van egy nagyon jó kis fűtőrendszerem, én bízok benne, hogy például legalább bébi répákat fogok tudni termelni a földbe. Első lépésben egy kicsit elegyengetem a földet, ezt kicsit félretolom, mert azért jó lenne minél síkabb területet összehozni. Látjátok, egész jó kis talajszerkezetem van. Hát, hogy ez a rengeteg gilisztának köszönhető, vagy annak, hogy amikor elkezdtem ide talajt behozni, akkor nagyon sok komposztot helyeztem ide, erre nem tudok választ adni sajnos. Ezt be kellene vizsgálni. Az a cél, hogy itt legyen a sárgarépa, egy kicsit kijjebb húzom, és ide húzunk akkor egy sárgarépa sort. A sárgarépának viszonylag jó talaj szükséges, az agyagos talajba nem fejlődik túl szépen, viszont tápanyagigényes növény. Nagyon-nagyon bízok benne, hogy be fog jönni. Ez tényleg egy kísérlet lesz, mert eddig általában április környékén elvetettem a sárgarépát, és annyi volt. Itt a tőtávolságra nem nagyon figyelek, majd egyelek. Meg úgyis bébi répa a cél, szóval ha egy kicsit sűrűbb, nem esek kétségbe. Ezt be is takarjuk. Az az előnye is megvan az üvegháznak, hogy viszonylag kevés olyan kártevő van itt, ami esetlegesen problémát fog okozni nekem, de mellé közvetlenül a másik felére ennek az öntöző csőnek rakom a spenótot, ez viszont nálunk salátaként funkcionál, nagyon-nagyon szeretjük, nem azt mondom, hogy reggel, délbe, este, de viszonylag sok spenótot fogyasztunk. Emiatt ebből több fokozatba fogok majd vetni, mert a spenót az hogyha bébi spenótba gondolkodunk, az egy 40 nap, mert ez most körülbelül szeptember végére fog igazából teremni nekünk, szeptember vége, október közepe. 2 sort már el is vetettem, többieket, azt pedig ide vetem. Ezt egy sorba fogom vetni, mindegyikből vetek egy keveset, és hát amelyik ki kell, az győz, mármint hogy ha ki kell a káposzta, akkor azt ugyanúgy ki fogom egyelni, ez a kínai kell. Ezt is nagyon-nagyon szeretjük, mert nagyon finom saláta készülhet belőle. Ebből mutatom, hogy eddig tart a kínai kell. Jön egy kis saláta, és a saláta után mindegyiket megjelölöm, jön a karalábé. Természetesen mind a salátát is, a kínai kelt is majd egyelni kell a karalábéval egyetembe, mert ezt a sűrűséget nem nagyon szereti, olyan 10 centinként, attól függ, hogy melyik növényről beszélünk, van értelme egyáltalán velük foglalkozni, de azzal, hogy ebbe a sorba így most bevetettem őket, még egy dolgot értem el, hogyha majd később többi területről lekerült a növény,
mondjuk itt a paprikák egy része, akkor oda át is tudom ültetni. Szóval ezzel megint csak nyerni fogok, mert ami itt ki kell palánta, azt át tudom tenni ide, és akkor tökéletesen tudok majd növényeket termeszteni itt is. Hát most ez a cél, hogy meglátjuk, hogy mire jutunk. Bízok benne, hogy azért egy pár héten belül azért növényeket fogtok látni, ti is. Ha szabad térbe gondolkodtok, a spenótban nyugodtan lehet gondolkodni. Ha jó őszünk lesz, és most hát ez a jó az azt jelenti, hogy kicsit melegebb ősz lesz, és erre úgy tudom, hogy számíthatunk is, akkor akár a karalábéra is lehet számítani. Na, mindenkinek javaslok egy kis másodvetést, ilyenkor még azért lehetséges egy-két növényel, saláták, spenótok, karalábé, a többi az már kicsit védettebb körülményeket igényel. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!